Minden alkalommal kicsit megdöbbenek azon a statisztikán, hogy hallgatóink és nézőink 47%-a még mindig nem iratkozott föl csatornánkra, annak ellenére sem, hogy rendszeresen követ bennünket, nézi vagy hallgatja a podcastjainket. Kérhetek egy szívességet, mielőtt belekezdünk ebbe a mostani adásba. Amennyiben általában tetszik a műsor, amit csinálunk, és támogatni szeretne bennünket, csak rá kell kattintania egyet a feliratkozás gombra itt a YouTube-on, a képernyő alatt, a Facebookon pedig a követem gombot kell megtalálni, és arra kattintani egyet. Ha összesen ennyit tesz értünk, én és csapatom tagjai mindent elkövetünk annak érdekében, hogy ez a podcast beszélgetéseink hétről hétre jobbak és még jobbak legyenek. Például azzal is kedvükbe igyekszünk járni, hogy figyelembe vesszük az önök visszajelzéseit, téma és vendégajánlatait, meghívjuk ide azokat, akiket önök javasolnak nekünk, hogy ezzel együtt is egyre kerekebb legyen ez, ami önökkel együtt több mint 4 éve építgetett közös történetünk. Köszönöm szépen, ha ön most eleget tett kérésünknek és feliratkozott. 2 külön-külön is markáns pályaival rendelkező színész mostani vendégünk, akik az utóbbi években nem csak a magánéletben, hanem úgy tűnik szakmailag is egymásra találtak. Orbély Alexandra meg annyi emlékezetes színházi alakítása mellett a Testről és lélekről című film főszerepével 2017-ben Berlinben elnyerte az Európai Filmakadémia legjobb európai színésznőnek járó díját. Alexandra Orbély. Míg férje Nagy Ervin hosszú évek óta az egyik legismertebb, legkarakteresebb magyar színész. Azonban a sok emlékezetes és számos elismerést hozó színházi és filmszerepek, díjak ellenére a hírek mostanában ritkábban szólnak új művészi feladataikról, kihívásaikról, mert az egyre végzetesebben kettészakadó magyar társadalom és benne a hasonlóképpen meghasadt színházi világ mostanában a hagyományostól eltérő szerepet osztja rájuk, amibe ők, de különösképpen Nagy Ervin, ahogy mondani szokás, szügyig beleállt. Engem nem így neveltek fel. Hogy én félrenézek, hogy nézem a cipőm elejét, hogy legyártom a különböző magyarázatokat arra, hogy miért is vagyok gyáva. Milyen gondolatok, megfontolások, érzelmek, indulatok vezérelhetik a befutott művészházaspárt, hogy félretolva karrier és akár egzisztenciális megfontolásaikat is nem a művészet politikamentességével érvelnek, hanem jól hallhatóan és láthatóan kiállnak véleményük és az általuk helyesnek vélt változások szükségessége mellett. Muszáj, hogy most felfogják az emberek, akik félnek, hogy egyszerűen bátornak kell lenni. Alapvetően ezekről fogunk beszélgetni, miközben természetesen családi ügyek és szülői aspektusok is bőven szóba kerülnek. Érdekes, hogy gyerekek minket pont nem konfliktusossá tettek szerintem. Azt gondolod, Ervin? Mindez pedig abból az alkalomból, hogy május végén mutatták be első közös színpadi estjüket, Egy életünk címmel, amelyben humorral és nem kevés öniróniával mesélnek kapcsolatukról, színpadi és hétköznapi szerepeikről, életük ez idő szerint legszebb és legnehezebb kihívásairól. Nem tudom mással kezdeni, mint azzal, hogy mi ez a csibeszőke haj rajta, de ez az új módi? Ez nem csibeszőke, ez svéd szőke, és játszani fogok az RTL Klubnál egy új sorozatban, és abban egy svéd producert játszom, és ezért befestették. Kicsit hamar mondtam igent, mert utána 3 hete tulajdonképpen magyarázkodom, hogy miért ilyen csibeszőke a haja. Valójában nem bírta ki, hogy csak én vagyok szőke ebben a családban. Ja, ugye ez az igazi magyarázat. A bevezetőben elmondtam, hogy Egy életünk címmel önálló estet mutattak be május végén. Egyáltalán közösen ilyen értelemben szerepeltek már? Kerültük ezt a dolgot. Miért? Nem tudom, szerintem féltünk tőle mind a ketten. Volt szerintem egy ilyen berzenkedés bennünk, hogy egyébként is a kettőnk dinamikája az meglehetősen konfliktusos, és nem szerettük ezt még tetézni avval, hogy még közösen is dolgozunk, és a színházban esetleg még nagyobb indulatokat vált ki bennünk, és esetleg olyan összeveszések lesznek, amiket beviszünk a munkába, ezt nem akartuk.
Nos, itt úgy szokott kezdődni, bár mint hallottam, láttak már néhányat a Friderikus podcastből, hogy kinek az életrajzát felolvasom, mert nekem mániám az, hogy a későbbi válaszok esetében sok minden következik abból, amilyen előélet van ki mögött. Úgyhogy most is azzal kezdenénk. Borbély Alexandra. Szlovákia 4. legnépesebb városában, Nyitrán született, 1986-ban. Nem mondjam, hogy hány éves? Zavarja ez? Nem zavar. Akkor kimondom, 38 éves, apja építési vállalkozó volt, anyja főállású anyaként a 3 gyereket nevelte otthon. Van egy húga, aki jelenleg háztartásbeli, öccse építészmérnök, gyerekkorát a szlovákiai Nagy Szétényben töltötte, a komáromi Selye János gimnáziumban érettségizett, majd felvételizett a pozsonyi Színművészeti Főiskolára is, de végül a Budapesti Színművészeti Egyetem mellett döntött. Itt 2012-ben végzett, azóta a Katona József Színház társulatának tagja. A színházi adattár nyilvántartása szerint a színészi pályán töltött 13 év alatt 37 kisebb és nagyobb színpadi szerepet alakított, valamint 20 játékfilmben és 7 sorozatban játszott. 2017-ben Berlinben elnyerte az Európai Filmakadémia legjobb európai színésznőnek járó díját a Testről és lélekről című filmben nyújtott alakításáért. 2018-ban Jászai Mari díjat kapott, ugyanebben az évben Magyar Filmdíjat és a Filmkritikusok díját is megkapta, de neki ítélték az idén a Szlovák Filmdíjat is. Beszél szlovákul, csehül, angolul és olaszul, férje Nagy Ervin, akivel 2021-ben házasodtak össze, 2022-ben megszülettek ikerlányaik Elza és Franciska. Hobbija a tánc és az idegen nyelvek? Igen. Vagy úgy általában a nyelvek? Úgy általában. Nagy Ervin. Dunaújvárosban született 1976-ban, 48 éves, Dunaújváros díszpolgára. Ilyen érdekes, hogy nálam nem kérdezte meg, hogy akarom. Igen, mert ez evidenciának vettem. Persze. Te büszke. Mondjuk ki, hogy egy öregek férfi általában vagyunk. büszkélkedni szokott minél idősebb. Sose zavart. Szóval 48 éves a nyomaték kedvéért, Dunaújváros díszpolgára 2012 óta, anya Kecskeméti Margit volt NB1-es kézilabdázó, apja idősebb Nagy Ervin, NB1-es focista, szakmáját tekintve hegesztő lakatos. Öccse geofizikus, féltestvér nővére súlyemelő edző. Nagy Ervin 99-ben végzett a Színház és Filmművészeti Főiskolán, majd a budapesti Katona József Színház szerződtette, ahol 2020-ig folyamatos társulati tag volt. A pályán töltött 25-26 évben 45 színházi szerepet játszott, de 37 játékfilmben és 15 televíziós filmben is lehetett látni, és felsoroltatlan mennyiségben kölcsönözte hangját különböző szinkron szerepekben. Kitüntetései közül a jelentősebbek 2022-ben a Pécsi Országos Színházi Találkozón a legjobb 30 év alatti férfi színészdíját, 2003-ban Máté Erzsi díjat, 2004-ben a 35. Magyar Filmszemlén a legjobb mellékszereplő díját, 2012-ben Jászai Mari díjat, 2020-ban a Magyar Filmkritikusok díját és a televíziós újságírók legjobb színésznek járó díját kapta meg. Első házasságából született lánya Lola, 15 éves. 2016-tól lett élettársa Borbély Alexandra, a többit az előző életrajzból már tudjuk. Még arra a kérdésre, ezt azért hozzáteszem, mert ugye megküldtem előre, hogy mikre kérünk választ, hogy mi a hobbija, azt a választ küldted, hogy a lovaglás és a feleségem. Érts ezt mindenki úgy, ahogy akarja. A feleségem a hobbi. Köszönöm. Minden stimmelte az életrajzokban? Igen. Akkor már csak pár másodperc választ el bennünket a beszélgetéstől. 15 másodpercben most támogatóink bejelentkeznek, és aztán már kezdjük is. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Ebben a mostani podcastben Borbély Alexandra és Nagy Ervin színész házaspár a vendégem, abból az alkalomból, hogy néhány hete mutatták be első közös színpadi estjüket, melynek címe Egy életünk. Ebben humorral és nem kevés öniróniával mesélnek kapcsolatukról, színpadi és hétköznapi szerepeikről, életük meg annyi kihívásáról. Rögtön az érdekel, hogy miért mentek bele ebbe az egészbe. Tehát mi volt az a szándék és indíték, amiért egyszer csak ennyi év együttlét után eldöntik, hogy akkor nyilvánosság elé viszik közös életüket? Hogy stand-up, hogy nevettetni lehet, és én erre olyan régóta vágyom, mert én ezért akartam színésznő lenni. Hát, és idáig meg tragikákat játszottél, mindig.
95%-ban, Sándor, én már mindenhol azt mondom, hogy de hát én emlékszem, hogy én azért akartam színésznő lenni, hogy nevettessem az embereket. Folyamatosan riportokat készítettem a családdal nyaralás közben, és akkor láttam, hogy ez nagyon tetszik a húgomnak, és tulajdonképpen őt szórakoztatom, aztán jött a Besenyő család, amit előadtam a szomszédok előtt. És szeretnék ebből meghallgatni egy részletet. Biztos, hogy nem. Miből? Ervin, ne csináld ezt. Miből? Besenyő családot csodálatosan csinálja. De biztos, hogy nem fogom csinálni ezt. Tompika, légy szíves. Tompika játszik, és beleszúrja az Evetke kezébe a villát. Ez nem része, én ott voltam a bemutatón, ez nem része ennek a stand-upnak. Ez nem része az egy életünknek, mert lesz egy életünk 2. Ja, majd abban. Már arra tartalékolnak? Már egy pár ízelítőt. Nem lövünk el mindent. Mennyiben fogható ez fel némiképpen egy ilyen nyilvános terápiának, önterápiának? Szerintem előjutottunk arra a szintre, hogy vissza tudunk úgy nézni az életünkre, hogy ez mások számára is tanulságos, vicces, humoros. Szóval eddig nagyon benne éltünk. Nem tudom, vannak olyan dolgok, amire az ember el kell, hogy teljen egy kis idő, hogy rálásson. És mi most jutottunk el az életünkbe, a kettőnknek az életébe arra, hogy most már kellő biztonságban vagyunk, talán nem öljük meg egymást. Mondjuk tegnap este ez majdnem félrement, majdnem elváltunk. Mi történt tegnap este? Semmi össze mondtunk valamit, én mondtam, hogy szerintem ezt hogy kéne mondani, vagy hogy kellett volna megírni, hogy ez csattanósan poén legyen, és magára vette a Szandra. Mert hogy ez az én saját mondatom volt, ez pont nem az író írta bele, csak ezt az Ervin nem tudta, úgyhogy... És majdnem elment világgá, mint ahogy szoktam mondani. Na, de ez már hányszor volt az életben? Nem Kismilliószor, nem? Érdekes, hogy nem unjuk meg ezt, ugye? Igen, mi amikor találkoztunk 2020-ban az RTL-es műsor kapcsán, Életünk története az volt a címe, akkor is éppen vállófélben voltak, tehát a dinamikát meg lehetett szokni ez alatt a jó néhány év alatt. Konstans vállófélben lévés. Igen, de most már nagyon hamar kioldjuk a feszültségeinket. Szerintem emberileg mi ilyen szempontból nagyon sokat fejlődtünk. Minden napi látszat ellenére. Igen, most az, hogy igen, tényleg minden nap elválunk kb., de hogy 5 másodperc alatt kibékülünk, és régen ez 5 hét volt. Én szerettem volna megérteni, hogy miért kell egy olyan ember mellett élnem, aki nagyban különbözik attól, amilyen én vagyok, és mégis hasonlít bizonyos családtagjaimra, akik tulajdonképpen ugyanazt váltották ki belőlem, amit az Ervin, mondjuk a késésekkel, hogy mindig várni kell, hogy bizonytalan, hogy tényleg jön-e. Ki volt ilyen a családban? Hát a húgom meg az anyukám. És a legerősebb kép, hogy mi minden vasárnap templomba jártunk. És a 3 gyerek tulajdonképpen már készen várt az autóban, vagy még nem szálltunk be, de vártunk a ház előtt, hogy akkor az anyu elkészüljön. De mondta, hogy semmi baj, majd úgyis oda fogunk érni. És teli volt az egész templom. Már elkezdődött a mise. És mi ugye a gyerekek elől ülnek, és be kellett menni. Én vörös voltam. Annyira szégyeltem magam, és a legrosszabb a késés miatt. Igen, és az volt a legnagyobb baj, hogy nem volt hely, Sándor. A gyerekek között. Szóval ott volt az a 10-10 pad jobb és bal oldalon, és egyszerűen nem volt hely, mindenki minket nézett. Majd beálltunk a sarokba, úgyhogy mindenki látott, és szerintem fél óra volt, amíg az volt, hogy a feszültség elengedett, és az volt, hogy jó, hát ez van. Tehát akkor tekintettem úgy, hogy anyapótlásként megkapta Ervint? Igen. Vele nem kell templomba járni, de ennyi a különbség. De mi hozta létre ezt a kapcsolatot, hogyha ennyire ellentétesek voltak már a kezdeti időkben is? Ezért az együttélés, az rengeteg mindent hoz. Szóval egy udvarlási időszakban, vagy egy kezdeti együttélés szakaszban azért az ember rengeteg energiát fektet arra, hogy egyrészt azt az arcát mutassa, vagy a jobbi, vagy jobban tolerálja azt a másik, hát megint nem baj, megint késett. Nem baj. Tehát, hogy a prioritások mások. És amikor azért ez a típusú rózsaszínköd elmegy, és akkor jönnek a szürke hétköznapok, akkor én beleragadok a pillanatban, én úszom ebben a pillanatban. Ki kell mondjam, hogy több mint valószínű ADHD-s vagyok, de ezért lettem művész, hogy egyszerűen hosszabban élem meg azokat a momentumokat, amik érdekesek az életben, mint hogy avval foglalkozok, hogy majd mit mond a falu, hogy mikorra értünk oda. Én nagyon nem ilyen ember vagyok. Azt hiszem az apámtól is ezt a mentalitást örököltem, meg ezt láttam, mint példaként. Majd megyünk, amikor megyek, én vagyok a Nagy Ervin, odaérek, amikor odaérek, aztán örüljetek. De amióta én vagyok úgymond a Nagy Ervin, azóta sokkal jobban frusztrál és zavar
zavar, mert nem engedhetem meg magamnak, azt érzem azt a nagy képűséget, hogy a mások idejével szórakozzak, megpróbálom, néha sikerül, néha nem, valamikor most már nagyon keveseket, ma odaértem, csak 3 percet késtem a szinkronból, néha megtapsolnak és Minden is újognak. késtél 30 percet. Nem miattam. Ja. Ezt igen, leütötte SMS-be, hogy nem miattam később 30 percet. Az, amiről az Ervin beszél, hogy bennem ez mit okoz, ezt úgy mondhatnám, hogy nem vagyok fontos. Hogy nem vagyok annyira fontos, hogy valaki az én kéréseimet figyelembe vegye. Akkor tudtam neki megbocsájtani, amikor ott voltam vele, és ketten kellett volna elinduljunk valahová a másik helyre, és láttam, hogy most sem az van, hogy jó, mindegy, hogy várnak ránk, hanem láttam, hogy ő egyszerűen él. Benne van a szituációban. Azt se tudja, ezért nem tudja, hogy mi az, hogy parkolást indítani, hogy a csekkbefizetés, meg ezek a dolgok, mert egyszerűen ő nem ebben nem ebben a reális világban él, hanem ő egyszerűen nevezhetjük ezt ADHD-nak, de én azt gondolom, hogy van valami olyan, ő egy igazi művész. Így szoktam például az apukámnak magyarázni annó, hogy megértse, hogy az Ervin kiszáll az autóból, mert nem értette az apu, hogy nem indítja el a parkolást. Mondom úgy, hogy ő már azon gondolkodik, hogy mondjuk ezt hogy fogja játszani, vagy kitalált valamit egy szerephez, vagy valakivel valami olyan fontos témáról fog beszélgetni valahol, hogy ő már azt szövi, annak a mondandóját szövi, és semmi köze ahhoz, hogy egyébként milyen unalmas ez a világ. Mennyire biztosak abban, így közel egy évtized után, hogy az önök esetében valóban 2 összeillő ember találkozott? Én hiszek az állatvilágban nagyon mélyen. És ez a válasz. Hiszek az állatvilágban? Nem, hanem hogy onnan, hogy a tanult viselkedési formák milyen fontosak, meg hogy mit hoznak ki magukból, valójában azért kijön a szavannára egy gyönyörű gímszarvas, és akkor senki nem gondolkodik. Meglátni, és Isten tudja, a megmagyarázhatatlan faktorba tartozik az, hogy mi az, amit megmozgat, tetőtől talpig egyszer elkezdek bizseregni, arra nincs nagyon civilizációs válasz. És hogyha itt egyszerűen kell megmondani, akkor én valami hasonlót éreztem, amikor megláttam. Aztán az összes többi balhé, meg ellentmondás, meg csiszolódás, az már úgy van vele az ember, jó, majd valahogy ezt megoldjuk, de a cél az, hogy valahogy vele lenni. Sokszor elgondolkodtam, hogy miért kell hadakoznom állandóan, hogy miért nem lehet nyugodtabb életem. Aztán a legjobb barátom, aki tényleg nagyon-nagyon ismer, azt mondta, hogy Szandra, borzasztóan unatkoznál egy másik ember mellett. Borzasztóan unatkoznál, és szerintem ez igaz. Van akár egyetlen olyan tulajdonságuk is, ami a másikban közösnek vagy önmagukhoz hasonlónak látnak? Az impulzivitás az szerintem nagyon hasonló. Tehát az, hogy a 0-ból 100-ra pattanni, az szerintem nagyon hasonló szekundumban történik az agyunkban. Egyébként ez szórakoztató néha. Jó, de erre még rájöttek a gyerekek, szóval, hogy az újabb konfliktusokat hozott. Érdekes, a gyerekek minket pont nem konfliktusossá tettek szerintem. Azt gondolod, Ervin? Részletek hangzottak az előadásból. Hogy sokkal konkrétabb dolgokról beszéljünk, érdekelne, hogy annak idején Dunói-városban Ervin családja mit szólt, amikor bejelentetted, hogy újra házasságra lépsz. Hogyan fogadták ezt otthon? A szüleim azok nem olyanok, akik ilyen irgalmatlan, aktívan lelkiznek. Szóval, hogy én egy kicsit sportolóibe, kicsit keményebb családból jöttem ilyen szempontból. Van érzelem, sőt irányomban az egész érzelmi stabilitásom az életembe, ami miatt a közéletbe is stabilan belemerek állni, és merek konfliktusokat vállalni, az azért van, mert én nagyon sok érzelmet kaptam. Az apámtól, anyámtól, nagyanyámtól. Szóval, hogy az én bázisom az nagyon, nagyon erős, de az, hogy most felnőtt korban próbáltak segíteni, beszélt velem az apám is erről-arról, de azért nem örültek neki, senki nem örül annak, hogy egy vállás után valakinek rossz lesz, a gyermeknek rossz lesz. De az én szüleim azért az életem összes döntését lekövették, és támogatók voltak benne. Kezdve attól, hogy 16 évesen följöttem Pestre egyedül. Onnan, hogy színész lettem, és ott hagytam a sportot. Miért jöttél fel 16 évesen Pestre, ott hagyva a középiskolát is? Adódott egy olyan lehetőség, hogy művészeti szakközépbe föl tudtam jönni, és hirtelen felvételt hirdettek, és megürültek helyek, és azonnal reagálnom kellett, és én mertem ugrani. Szerintem az egész életemre ez egy kicsit jellemző, hogy én merek ugrani.
merek olyan pillanatokba ugrani, amikor más nem. Én többet merek szerintem rizikózni, és nekem az élettapasztalatom, hogy általában ez megéri. És lehet, hogy tudat alatt is ezt cselekedtem, de azt éreztem, hogy változtatnom kell, mert boldogtalan vagyok, ez így nem jó, és nem csak én vagyok boldogtalan benne, hanem más is. És akkor változtattam, és úgy gondolom, hogy az, hogy 2 gyerekünk van, és az, hogy itt vagyunk egymás mellett, akkor is, hogyha ez egy ennyire impulzív dolog, de állandóan fenntartjuk egymás érdeklődését vele valahogy, és ez egy elképesztően színes társasjáték. Ez arra ad okot, hogy szerintem azt gondoljam, hogy ennek is volt értelme, hogy így történt. És Szandra felvidéki családja hogy fogadta az egykor Dunajvárosi Panelből indult, de azóta híres fővárosi művészélet férjjelölt jelentkezését, vagy mikor bejelentette, hogy házasságra lép vele? Nem örültek neki, hát hogy örültek volna annak, hogy van itt egy férfi, akinek már van családja, főleg egy konzervatív, katolikus család, ahol mindig is nagyon számít, hogy mit mondanak a többiek, és mit mond a falu. Úgyhogy ez egy nagyon nehéz dolog volt, és az apukám, akivel soha nem folytattunk ilyen mélyen szántó beszélgetéseket, tulajdonképpen megkérte arra, hogy ezt felejtsem el. Igen? Igen. Tehát lebeszélte róla? Igen. Soha nem beszéltem az apukámmal ilyen témákról. Azt lehetett rajta mindig látni, hogy melyik fiúm tetszett neki, egyik sem. Természetesen. De volt egy komoly beszélgetésem, ami nagyon érdekes, hogy azt hiszem, hogy az egyik legmélyebb beszélgetésem volt apámmal. És az apai intelmet meghányta vetette magában, vagy azonnal ellenállt? Tehát elutasította? Azonnal beleegyeztem, és igent mondtam. És azt mondtam, hogy úgy lesz, apu, hogy te mondod. És akkor mi az Ervinnel szakítottunk is. Mert az nem csak azért, mert az apukám ezt mondta, hanem mi hoztunk egy ilyen döntést, hogy akkor ez ne legyen. Mindenki elment nyárra, nem láttuk egymást, és aztán visszamentünk szeptemberben, és az volt, hogy ezt nem tudjuk nem csinálni, mert egyszerűen olyan szerelmesek vagyunk egymásba. És akkor hogyan vette le édesapját mégiscsak a lábáról? Anyukámnak morgott otthon szerintem. De aztán elfogadta? Igen. Mert jóban lettetek, nem? Igen. Az apósoddal. Igen. Igen. Nem bírtuk egymást, de hogy volt egy ilyen a két bika, nagyon erős. Azért igen, 2 erős személyiség volt, és azért politikailag adott esetben konfrontálódtunk, igen. De soha nem volt annyira bensőséges ez a kapcsolat, mint amit te reméltél ettől? Érdekes az élet, mert miközben volt azért egy távolságtartás, egyszer csak elesett, és ágyhoz kötött lett, és akkor én tulajdonképpen az ápolásában részt vettem, és akkor nagyon közel kerültünk egymáshoz. Akkor hiszen én tudtam őt fizikumomnál megfelelően arra tenni, így tenni, úgy tenni, és akkor ott töltöttem vele egy hetet, és sok mindenről beszéltünk. Ez a halála előtt volt, nem sokkal. Ha már itt tartunk, a kettős identitásról egy picit érdeklődnék. Ön, ahogy az életrajzában is elhangzott, Szlovákiában született, ott gyerekeskedett. Ez a kettős szlovák-magyar identitás, a gyerekkori tapasztalatai, amiket a kisebbségi létben szerzett, hogyan befolyásolták a személyiségét? Tehát adott önnek például ez egy különleges érzékenységet? Én azt gondolom, hogy igen. Meg felvértezettséget is ugyanekkor. Igen, és a harmadik, amit adott, óvatosságot. Amiről azt gondolom, hogy nem jó, mert elveszi a szabadságot. De óvatosságot milyen értelemben? Hogy jobb nem elmondani a véleményemet, jobb nem kérdezni, jobb egy kicsit hátrébb maradni és megfigyelni, és akkor szerintem megmagyaráztam magamnak, hogy én miért kaptam még magam mellé az Ervint, hogy tőle megtanuljam mindezt. Miközben... Mindennek az ellenkezőjét. Mindennek az ellenkezőjét, igen, hogy egy szabadabb ember legyek, és érdekes módon ezt anyukámtól is tanulhattam volna, hiszen anyukám is egy nagyon szabad lélek, és mégis valahogy jobban hatottak rám
az apám tanításai, a figyelmeztetései. Szóval valahogy az apu mindig féltett, ez teljesen természetes, de én meg mindig elő akart bújni belőlem az anyukám, a lázadó anyukám, és valahogy mindig lefegyelmeztem. Hát hogy lehet jó és melegséges gyermekkor úgy, hogy te félsz attól, hogy ne szólalj meg magyarul itt, vagy csöndesebb legyél, vagy próbálj meg úgy beszélni szlovákul, mert ugye én már szlovák oviba is jártam, szóval már elég korán tudtam, hogy kell beszélni, és vigyázzak arra, hogy ne legyen magyar akcentusom, hogy egy szlovák társaságban ne vegyék észre, hogy magyar vagyok, hogy kislányokra, 10 éves kislányokra, rám és a barátnőmre rám szól egy néni a buszon, hogy kislányok, Szlovákiában szlovákul. Szóval én végül is úgy szoktam mondani, hogy egy ilyen háborúban nőttem fel, miközben elnézést kérek azoktól, akik valójában egy valós háborúban nőnek fel, de mégis a lelkem az folyamatosan küzdött, hogy most én miért is vagyok rossz, mert én magyar vagyok itt, vagy ez hogy van? És senkitől sem kérdeztem meg ezt akkor. Szülei ebben nem adtak némi támaszt? Anyukám mindig mindenhol megvédett. Én megvédtem a húgomat, amikor szlovák lányok kikezdték őt a diszkóban. Pusztán azért, mert magyar? Volt ilyen, igen. Szóval, hogy lehetséges, hogy ettől van egy plusz érzékenység. Szerintem van egy ilyen fedezék, amiből kicsit nézi a világot, és minden érzékszerve kiélesedik, ha új helyzetbe, új közösségbe kerül, mert ez az alapélmény, hogy észnél kell lenni. Én rengeteget tanultam azáltal, hogy ebbe a családba belekerültem. Szóval nekem ez egy nagy alapélményem lett, hogy milyen az a lelkület, és hogy érzik magukat a határon túl azok az emberek, akiknek minden nap egy ilyen konfliktuszónában zajlik, és ezzel együtt kell valahogy élni, és közben pedig őrizni kell a kultúrát, meg az identitást, de nem átlépni, mert mégiscsak egy másik országban élünk, és azokkal is együtt kell működni. Szóval, hogy ez mennyire komplex és iszonyú bonyolult kérdéskör, és ennek fényében mondjuk egy korabeli népszavazás, ez mennyire fájó tudott lenni, és milyen mély nyomokat hagyott. A kettős állampolgárságról, és hogy ezt napi politikába bevinni, és abba használni, szóval ez szentebb dolog annál. Valahol nagyon szépen fogalmaztál, azt mondtad, hogy számomra ő nem csak nőként fontos, mondtad a Szandrára utalva, hanem mint határon túli magyar is, egészen más mélysége van annak, ha valaki kívülről szereti meg ezt az országot. A hazafiság fogalmát, a nemzet fogalmát, ezt néha annyira mindennapivá válik, hogy az ember úgy elfelejti, hogy ez egyébként milyen szent érzés. És amikor meghallod valakitől, aki mindig ide akar tartozni, és amilyen szenvedéllyel tud érte lenni, ahogy tud beszélni arról, hogy mindig is megyünk Győrbe, meg megyünk Pestre, hogy ezt milyen sok szenvedéllyel tudja átadni, akkor hirtelen rájössz, hogy úristen, hát erről már elfeledkeztél. Szóval ennek a rétegezettségét, bonyolultságát fel tudtam 100%-ig fogni, és ennek nagyon örülök. Gondolkodott-e már azon, hogy ez az identitásbeli kettősség mikor válik előnyére, és mikor jelentkezik teherként? Akár a hétköznapi életben, akár a színház világában? Addig nem tudtam, hogy ez egy pozitív dolog is lehet, amíg nem kerültem be a színház világába. Ott lett mindennek valahogy értelme, és ott tudtam jobb fényben látni az összes dolgot, akár azt, hogy tudok tájszólásba beszélni, hogy tudok szlovákul beszélni, hogy két kultúrát ismerek, hogy úgy néznek rám, mint aki valahonnan máshonnan jött. Van valami kis különlegesség, és egy plusz, amikor az ember színész akar lenni, és ki akar világítani a tömegből, azt akarja, hogy észrevegyék, és ez mind tulajdonképpen, amikor én színésznő lettem, akkor nyert értelmet, hogy nem baj, hogy én nem eredeti magyar vagyok. Van annak valami magyarázata, vagy ez megint csak a múltból következik, hogy az ember mindenképpen valahogy feljebb pozícionálja az anyaországot? Bennem valami tényleg olyasmit okozott, amikor megláttam Győrben, hogy ki van írva, hogy étterem,
nem restauráció, ahogy Szlovákiában láttam, hogy gyógyszertár, soha nem felejtem el ezeket, soha annyira, hogy van egy hely, ahol mi, ahogy beszélünk otthon, az nem tiltott, hanem ez az országnyelv, és ez még gyerekként volt bennem egy ilyen rácsodálkozás, hogy ez fantasztikus, és akkor nekünk valójában itt kellene élnünk, ugye, mert akkor mi idevalók vagyunk, és ehhez képest, amikor megkaptam, hogy de hát te nem innen vagy, ugye? Na, az volt egy olyan, hogy Mert hogy megkapta itt Magyarországon is? Igen, megkaptam, hogy hallani, hogy ugye nem jól beszélek magyarul, vagy nem elég szépen, pedig én már erre gyúrtam. De mi volt a baja kiejtésével? A L hátul volt, szlovákoknál nagyon hátul van a L betű, és most is például tegnap előtt itt voltak az anyukámék, és pont ma kérdezte valaki, hogy most ezt tájszólásban mondtad, a Mészáros Béla pont azt mondja, hogy hallod, hogy... És akkor mondtam, hogy igen, mert tegnap itt voltak az anyuék, most egy kicsit visszacsúsztam. Te észrevetted, miközben Szandra az imént válaszolt az előző kérdésemre, könnyekkel telítődött a szemed? Ja, persze, ezek szép dolgok. Én érzelmes vagyok, nagyon hamar sírok. Amikor így ránk esik így a történelem, meg így látod így a mindennapokban ezeket, amikről egyébként új könyvek íródnak tele, és akkor azt így a valóságban megélni, engem nem tudom, igen, átfűt valami olyan ilyen borzongató érzés, mint egy olyan művészeti alkotásnál, ahol katarzist érzek. Azt többször mondogatta ön, hogy Szlovákiában nem volt divat az önbizalom, ugyanis a kételkedés, az önkritika mélyen belénk van nevelve. Ez a kulturális örökség, ha lehet ezt annak nevezni, még manapság is visszatartja, vagy inkább már segíti a szakmai fejlődését? Segít, de nagyon fontosnak tartom, hogy egyszer csak legyen önbizalma, most erről tudok beszélni egy színésznek. Szerintem ez nagyon fontos. Én azt gondoltam, amikor a főiskoláról kikerültem, hogy valahogy valami által nekem be kellene bizonyítanom úgy mindenki számára a szakmában, hogy nekem való ez a dolog, és én jó színésznő leszek. Mert végig a főiskolán tele volt kétségekkel? Nem, ott volt önbizalmam, amit minden másnap elvettek, aztán megint volt, az ott folyamatosan egy ilyen hullámvasút volt, de azt gondoltam, hogy egy szakma akkor fog befogadni, amellett, hogy én más vagyok, mert ez mindig ott van az ember fejében, hogy például nem tudtam, hogy ki ez a Máté Gábor, ki ez az Assár Tamás, hogy akkor én vagyok a vidéki, külföldi lány, aki nagyon helyes, hogy tud itt tájszólásban beszélni, de azért nem nézett Kubrickot, meg fantasztikus művészfilmeket otthon a szüleivel, úgyhogy azt éreztem, hogy egy hátrányból indulok. És ahhoz, hogy engem ez az egész közeg befogadjon, a szakma, ahová én szerettem volna tartozni, azoknak valami olyasmit kell mutatnom, bebizonyítanom, hogy valami igazán különlegeset. És végül is ez lett az Európai Filmdíj, vagy azt mondhatnám, hogy ez a szerep, hogy egyáltalán én ezt megkaptam az Anyai Ildikótól. Igen. Filmben. Mert már erre rácsodálkoztak sokan. Mennyire tekintette ezt például sorsszerűnek? Amikor ott áll az emelvényen és öné ez a díj, és ott tulajdonképpen a sírástól, zokogástól nem jut szóhoz. European Actress of 2017 is Alexandra Borbély.
I can't speak. I have everything written in my bag, but I can't read this, okay? Thank you, Academy. Sorry. Thank you, Enyedi Ildikó, to give me this big opportunity. Sorry. Mennyire érezte ennek az útnak a beteljesülését abban a bizonyos díjban, hogy ön adott pillanatban, abban az évben Európa legjobb színésznője? Most nem tudom azt mondani, hogy pont erre gondoltam, mert valahogy ez nem volt a fejemben. Nekem az, hogy én Magyarországra kerülhetek, hogy én Budapesten lehetek színésznő, amit láttam mindig a híradóban, hogy ott van kivilágítva a Budapest a műsorvezető mögött, én ott láttam magam, hogy én ott fogok élni, oda fogok kerülni. És az, hogy én velem ez megtörtént, hogy felvettek a színművészetére, sőt előtte a Jordán Tamás elhívott a Nemzeti Színházba, a stúdióba, és a Kulkával voltam egy színpadon, aki azt mondta, hogy jól mondtad ezt a mondatot. Volt 2 mondatom. Az 50%-os siker. A sárga liliomba, és felszaladtam az öltözőbe, és felírtam, hogy a Kulka János azt mondta nekem ma este, hogy jól mondtam ezt a mondatot. Ezt felírtad tényleg? Felírtam, persze. Szóval, hogy nekem ez már az volt, hogy ez már az, ha onnan nézem, nagy szétényből. De ilyenkor az Ervin meg szokott szólalni, és mindig azt mondja, valójában az apádnak akartál bizonyítani. És ebben van igazság? Van. Az egész dolog, hogy az apukám miatt történnek bizonyos dolgok velem, ott nyert bizonyságot bennem, amikor Los Angelesben, mielőtt bementünk volna az Oscar gálára, ott álltunk, és arra gondoltam, hogy de hát én soha nem akartam itt lenni. Szóval, hogy volt például a Trokánóri barátnő mindig mondta, hogy ő mindig szeretne, és próbált otthon a samponos flakonnal, hogy mondja a köszönőbeszédet, és nem tudom, bennem ilyen nem volt. Annyira csak a Budapestig láttam, hogy legalább oda jussak el. És amikor ott álltam, akkor arra gondoltam, hogy amikor bejelentettem otthon apámnak, hogy a Katona József Színházban leszek színésznő, oda kerültem, és akkor az apu megkérdezte, hogy és mennyit fogsz keresni? És akkor mondtam neki, hogy ezt lehet, hogy nem mondanám megmondtam, és azt mondta, hogy és akkor most ezzel mit is mondasz, és azt mondtam, hogy hát mondom, de ez presztízs, az, hogy a Katonában vagy, az egy presztízs, azt mondja, jó van, majd hogyha Hollywoodban lesz Lanka, akkor jó, majd akkor beszélünk. És ott álltam Hollywoodban, és arra gondoltam, hogy hogy én ezt elértem, mert az apám betette ide ezt a mondatot, hogy itt állok. Hát ez hihetetlen, szóval, hogy meddig tud vinni ez a bizonyítási vágy. Még visszatérnék ez az Európai Filmdíjhoz. Azt mivel magyarázza, vagy magyarázzák, hogy onnantól kezdve az ember azt hitte, hogy Magyarországon szerepek tömegével fogják megkínálni, és a valóság mégiscsak az, hogy ez egyáltalán nincs így, viszont Szlovákiában, meg még Csehországban is tömegével kapja jobbnál jobb ajánlatokat, amiket aztán be is teljesít, bizonyítja ezt ez a legutóbbi szlovák filmdíj. Sokszor próbáltam már erre válaszolni, sokat is gondolkodtam rajta, szomorú is voltam miatta, valójában nincs rá egy kész válaszom. Én válaszolok szívesen. Szlovákia jobban megbecsüli a tehetségeit, mint Magyarország. És ez egy magyar betegség, hogy a saját tehetségeinket, azokat abban a pillanatban, amikor alkotnak és nagyot tesznek, azt nem a helyén kezeljük. Itt nincsen következménye a dolgoknak, és ez mindenre igaz. Arra is, ha jót csinálsz, és arra is, ha rosszat. Ez sem jelenthető ki teljes mértékben, mert van olyan precedens, akinél meg pont az van, hogy de minden filmben ő játszik. Ki? Szóval, hogy... Nem arról beszélek, akit kedvezményezett lesz, és most vele forgatnak nagyon sok mindent, hanem ha valaki letesz valami olyat az asztal, amit még más nem, és annak egyenes ágú következménye az, hogy onnantól kezdve abban a szakákban kiemelt helyzetbe kerülhet. Egy picit olyan, mint mindenki így ellépne, hogy hú, de nagy dolog, megünnepeltük. Kicsit olyan, mint a zavarba lennének ettől, hogy ennek kell lennie folytatásának. Bántotta ez magát? Foglalkoztatott ez sokáig, de már túl vagyok rajta, és kárpótolt az, hogy szlovák megkereséseim voltak. De tudja, miért hoztam ezt szóba? Leginkább azért, hogyha minden ebben a jelenlegi kerékvágásban megy tovább, és az idő csak múlik, akkor milyen nagy szerepek, vagy milyen nagy szerepálmok maradhatnak önben? Mi van, hogyha erre fel kell hívni a figyelmet tulajdonképpen, hogyha beszélsz róla, akkor mi van, hogyha eszébe jutsz az embereknek?
Van, hogyha azt gondolják, hogy tehát te már Szlovákiában vagy te már máshol forgatsz. Szóval, hogy én szívesen megyek castingra, válogatásokra, hogyha hívtok. Csak hogy itt vagyok, most anyuka vagyok természetesen, ugye, piszik a gyerekeim, de hogy én valid vagyok, és lehet velem dolgozni, lehet rám gondolni. Tehát arra gondol, hogy esetleg ön nagyon háttérben maradt, és nem jelentkezett a filmdíj után, hogy azért szívesen dolgoznék itthoni, tehát magyar filmben is. Ez ugye nem divat, ez nem tartozik a kultúránkba, hogy felhívjuk magunkra a figyelmet, mert ez szerénytelen dolog, és valahogy itt azokat az embereket szeretjük, akik azért szerények. Én egy ilyen kultúrából jövök, amiről az előbb meséltem, hogy mindegy, majd itt se vagyok, most én nyertem a szavalóversenyen, de nem örülök neki csak kicsit, mert nehogy beképzelt legyek. Apukám, miután megkaptam az Európai Filmdíjat, az első mondata az volt, hogy de most ne szálljál el. Ne szállj el? Ez volt az pillanatra, így örültem neki, és aztán jó, nem. Visszacsatlakoznék, mert erre válaszolni akarok, én mindig sokkal idegesebb vagyok, amikor ez feljön. Mert ma már egyébként egy konkrét politikai bosszúról is szó van, velem kapcsolatosan már nagyon régóta. Megcsinálták azt, hogy kivették azt a díjat, mert én kaptam volna. A filmkritikusok odaadták, de mondjuk a Nemzeti Filmintézet direkt abban az évben nem osztott arra a szerepkörre díjat véletlen, aztán utána megint visszarakták. Tehát olyan pitiánerséget lehet elérni, hogy tényleg az embernek fölrobban az agya. De itt egyébként én semmiben nem szeretnék szerepelni. Ezt hogy tudod ilyen határozottan kijelenteni, amikor mégiscsak 25 évvel ezelőtt erre a pályára adod a fejed? Vagy időközben már megcsömörlöttél, és eleged lett a színészetből? Nem, az alkotók, akik lehetőséghez jutnak a mostani Nemzeti Filmintézettől, azoknak a színvonala kérdőjeleződött meg számomra, és tulajdonképpen politikai lojalitás alapján kapnak emberek pénzt. És kurzusfilmek készülnek, ami ezért nem szívesen adnám a nevemet. Most a magyar film nem azt az időszakát éli, amivel hú, de jó lett volna ott lenni. Az egy másik kérdés, hogy független filmben szívesen játszanánk. Nyilván szerintem fáj a szívem, hogy benne lettem volna magyarázat mindenre, de nem jön össze. Megértem azt is, hogy most nem mi kellettünk oda, ezzel nincsen bajom. Viszont amit nyertünk vele, az meg a szlovák film. Ugyanis kihívtak minket, mint magyar pár, játszottunk a Szczęsny Nowy Rok című vígjátékba. Milyen jó szlovákod. Ugye? Hallod, ezt megtanultad ezt a címet. Magyarul? Boldog új évet. Wow, na mindegy, csak hogy csodálatos, hogy az Ervint hívják szlovák filmekbe. Ez volt a harmadik szlovák film, amiben ezt ön intézte el végül is neki, nem? Nem. Megmondom, Sándor, mi van? Anyám hív havonta. Megint megy a kincsem. A szlovák vagy a cseh tévém. Állandóan megy a kincsem. Folyamatosan megy a kincsem, lovagol az Ervin Szlovákiába és Csehországba a tévébe. A kincsem nem csak arról szólt, hogy lovagol az Ervin, vagy igen? Nekünk most arról szól. És a szlovák producer hölgyemények, beleszeretnek? Hogy is mondjam, hát szeretik az Ervint, de most már nem csak azért, hanem most már nem, hanem mert egyszerűen megkedvelik. Egyszerűen megkedvelték őt is, meg a munkásságát is, és azt kell mondjam, hogy ez volt most a harmadik film, amiben szerepelt, szlovák film. Úgyhogy már ő nem volt mellette. Nem, úgyhogy nem beszélt szlovákul. Ez a lényeg. Csak akkor szinkronizálnak? Igen. Van, amelyikben igen, van, amiben most egyébként most ez az edző magyar volt, ugye? Egy magyar edzőt, egy paralimpián kellett egy kislánynak a magyar edzőjének lennem, és tulajdonképpen ott lett egy ilyen szakmai közegünk. A szlovák gondviselés. Elmegyünk a szlovák, és most biztos majd a rosszindulatú emberek, akik a másik oldalon harcolnak, azok majd azt fogják mondani, hogy ne, akkor menjetek oda, de szó sincs erről, ez nem azért van, mi mindenhol, tehát az ember bennem tényleg létezik egy ilyen összeurópai művészlélek, aki annyira szeretném, hogyha ez a régió egyébként sokkal többet dolgozna együtt. Mindig azt érzem, hogy a másik családomhoz megérkeztem. Csodálatos, befogadó szakmai közeg, a szlovák. Tehát, hogy miközben beszélünk erről, tényleg abban a korszakban voltak elvadított emberek, akik érezték az etnikai konfliktusokat. Most meg ott is felnőtt egy olyan generáció, aki egymással barátkozni akar, és nem a konfliktusokat keresi. Érdekelne, hogy hogyan látjátok a siker és a tehetség kapcsolatát, a kitartás és a munka, a gyakorlás számít-e inkább, vagy a vele született őstehetség? Nincs siker gyakorlás nélkül. Egy Isten adta tehetségnek sem? Ideig, óráig, igen. De valójában én nem gondolom,
hogy ez gyakorolható. Szóval, hogy azzal lehet megszerezni a tehetséget, szerintem erre születni kell. Én őszintén ezt gondolom, hogy legyen benned amire azt szoktuk mondani szlovákul, hogy smrnc, magyarul nem tudom mit, most spiritus, vagy egy plusz, vagy legyen egy levegője annak az emberek, de egy karizmája, igen, már olyan kell, hogy legyen, hogy belép egy terembe, és nem tudok másra, muszáj oda néznem kell. Egyszer mondott a Zsótér Sándor egy csodálatos mondatot nekem, ennyi voltam, 24-25, hogy és egy kicsit valami nem úgy ment, vagy nem érdekel, és azt mondta, hogy figyelj, vigyázz magadra, aki nem használja a tehetséget, attól elvétetik. És ez olyan annyira beleégett tényleg a kis agyamba, hogy azt gondozni kell, annak gyakorolni kell, tehát avval foglalkozni kell. Ez nem olyan van, ma van, és akkor oda mentem, letoltam. Attól egy idő után, aki így tekint önmaga tehetségére, hogy nem gondozza, mint egy kiskertet, ugyanúgy a Márti Gábor is szóvá tette, amikor lusta voltam, vagy nem úgy álltam a saját szakmámhoz, a saját tehetségethez, ha nem úgy állsz hozzá, akkor elvétetik. Te ős tehetség vagy? Nem. Én láttam ős tehetséget, nem én vagyok az. A Keresztes Tamás az ős tehetség. Ez bejön, sose felejtem el, hogy statisztált a Hauman alatt. Mondom, az ki az a csávó? És amikor meglátom a József K-ba, hogy próbál, hát mondom, ez kicsoda. Más témára rátérve, az elmúlt években ugye gyakran megszólaltak közéleti, politikai, társadalmi témákban, művész kollégáik többségével ellentétben, akik távol tartják magukat azért ettől a témakörtől, még az egész kultúrpolitikától is. Emlékeznek-e olyan pontra, vagy olyan eseményre, ami miatt elkezdtek távolodni ettől a ma egyébként divatos kultúrpolitikai semlegességtől, akár tudatosan, akár sodródva? Én emlékszem, hogy Kocsis Mátét tulajdonképpen, ahogy kormányinfo mondták, útszéli stílusba intettem meg, amikor a Katona József Színházat komplexen lezaklató színházaszta. Abban az időben volt egy rendezőnek egy ügye, egy színésznővel, és ebből az egész társulata vont le konzekvenciákat, igen durván. Így van, igen durván, és akkor ez egy olyan csoportos megbélyegzés volt, ami azt éreztem, hogy síkra kell szálljak, és lézerkardomat előveszem, mert nincs, hogy azért egy rövidtávú politikai haszonszerzés céljából egy ilyen patinás társulatot tulajdonképpen így megbélyegezzenek. Talán onnantól kezdve hát egy ilyen kicsit bekapcsolt bennem ez az értelmiségi páncélos lovag. És ha olyan helyzet volt, amit már méltatlannak tartottam, mondjuk, vagy azt éreztem, hogy ki kell álljak, meg kell védjem, ki kell hangosítsam, és ebben nekem értelmiségi felelősségem van, akkor meguntam félni, meguntam nyelni a nyálam, és azt gondoltam, hogy nem érdekel engem nem így neveltek fel. Hogy én félrenézek, hogy nézem a cipőm elejét, hogy legyártom a különböző magyarázatokat arra, hogy miért is vagyok gyáva. Az volt az a pillanat, amikor telítődtem, és onnantól kezdve ez egy egyenes út vezetett szerintem ahhoz a szituációhoz, ami most van. Voltak-e pályájukon olyan példamutató személyiségek, akik, ha nem is szándékoltan, de magatartásukkal, kiállásukkal meghatározó módon hatottak önökre? Nekem a Cserhalmi egy kicsit ilyen. Én tőle láttam például egy olyan kiállást, vagy egy olyan merész nyilatkozatot, és egy olyan szembefordulást, mert nem úgy mennek a dolgok, vagy nem arra, amerre ő gondolta, még akkor is a baráti viszonyban volt mondjuk egy Vigyánszky Attilával, hogy azt mondtam, hogy ebben aztán van kurázsi. Én szeretem az ilyen embereket, akik szembe mennek fordulni, mert azt érzik, hogy az igazságérzetük nem engedheti meg azt, hogy tovább hallgassanak. Én ezt valami értelmességi felelősségvállalásnak gondolom ebbe az országba, és nekem, pláne amikor felolvasta ugye a 12 pontottól kezdve, ő egy ilyen bátor csávó érzetét adja, egyfajta előképemnek gondolom, sok hasonlóság van szerintem bennük. Szeretek erre így gondolni. Talán nekem kell a stafétát ebbe tovább vinnem, hogy én vagyok az, aki az asztalra csap, és odáll, és ellenkezik, és azt mondja, hogy eddig és ne tovább. Nekem ő egy ilyen típusú meghatározó személyiség, azt hiszem. Bennem mindig megszólal az, hogy jobb csöndben maradni, és mostanában meg már megszólal az, hogy nem szabad félni, és ezek vitatkoznak bennem. Én azt éreztem, hogy
Az Ervin mondott valamit, lenyilatkozott valamit, és jött a telefon apukámtól, hogy mondd meg az Ervinnek, hogy egy kicsit okosabban, csöndesebben. Én apukámtól is jött. És akkor volt, hogy én azt éreztem, hogy én nem bírom ezt, hogy két felől érkezik nyomás, és nem tudom egyszerűen, nem tudok megfelelni mind a kettőnek. De az apukám nem él 2 éve, és ezt nem tudom senkinek elmagyarázni, vagy az Ervinnek próbáltam, hogy de az apu azért félt, vagy az apu azért mondja, hogy ne, mert ebben kellett eltartania egy családot. Ezért veszekedett bennem mindig ez a 2 dolog nagyon. És Ervint annak idején, amikor belépett mondjuk a Tisza pártba, vagy legalábbis Magyar Péter mellé, akkor csitította, próbált az apukája hangjára hallani, vagy éppen azt mondja, hogy ott szakadt át a gát? Átszakadt, mert láttam, hogy van értelme. Igen, és én mondtam az Ervinnek, hogy nincs kérdés. Érzékeltek-e bármiféle nyomást, akár a szakmai előmenetel, akár a foglalkoztatásuk tekintetében, tehát mindent egybevetve, hogy ez a közéleti szerepvállalás, ez mindenképpen rá fogja nyomni a bélyegét a művészi megítélésre is? Nekem a hazám sorsa fontosabb, mint a karrierem. Ha ez hátrébb sorol, ha ez engem meg fog bélyegezni hosszú időre, nem baj. Nem érdekel. Én ezt megbeszéltem magammal, és egyébként nagyon gyorsan. Nekem most ez a fontos, a gyerekeimnek ez a fontos, az országomnak ez a fontos, és végeredményben szerintem nem lehet úgy boldog színészi karriert építeni, hogy egy olyan országba élsz, ahol meg boldogtalan vagy. Ez egy olyan ellentmondás, amit ideig, óráig ilyen kognitív diszonanciával így lehet kezelgetni, de egy idő után nem. Ez feloldhatatlanná válik, hogy én így valahogy így el vagyok, de hát itt mi történik, ott mi történik, a tanárokkal mi történik, a kórházainkban mi történik, mindenhol mi történik, de én itt középen az én kívül sikeres színész vagyok. Én nem én vagyok. A szakma számodra meghatározó tagjai részéről sem kaptál semmiféle visszafogást, hogy nem kéne ezt ilyen vehemensen képviselni, hogy inkább koncentrálja a pályára? Nekem sokszor mondták, hogy az Ervinnek nem kéne ennyire. Inkább tudod, az benne a számomra megmosolyogtató, hogy miközben mindenki büfébátor, tehát ott nagyon mondja, de amikor megtörténik, és valaki ilyen vehemenciával nekiáll, akkor stiláris problémák keletkeznek. Szóval, hogy azért vannak ellentmondások a budapesti értelmiségben, de leszoktam arról, hogy ítélkezzek e tekintetben. Tehát, hogy én már nem akarok itt senkit rávenni, jön, aki nem. Sokáig nem így gondoltam, sokáig magamban berzenkedtem, meg néha letorkoltam embereket, de ezt elengedtem. Meg tudom érteni, ha valaki azt mondja, hogy de olyan szép szakma ez, hát miért hagyja ott, és miért választja a politikát? Egyrészt nem hagyom ott a szakmámat, másrészt nem a politikát választom, hanem azt, hogy kifejtsem, toljak valami olyan erőt, ami megváltoztathatja mindannyiunknak az életét. Az nagyon más, mint ott hagyni a szakmát. Nekünk ebből rengeteg konfliktusunk volt, amíg egyszer csak azt éreztem, hogy most vagy nem leszek ennek az embernek a társa, vagy mellé állok, mert neki ez a sorsa, ez az útja, ez az egyik útja, és én ezt muszáj, hogy az ember felfogja. Ugyanúgy, hogy muszáj, hogy most felfogják az emberek, akik félnek, hogy egyszerűen bátornak kell lenni. Itt akkor most félbeszakítjuk a beszélgetést, de csak 30 másodpercre. Aztán, amikor folytatjuk, sok más mellett Nagy Ervin Magyar Péterhez kötődéséről is szó lesz természetesen. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Ahogy az eddigiekben, úgy a továbbiakban is Borbély Alexandra és Nagy Ervin színészházas pár a vendégem, ugyanis néhány hete bemutatták első közös színpadi estjüket, az Egy életünk címűt, amelyben sok humorral és még több
öniróniával mesélnek, kapcsolatuk kacskaringóiról, színpadi és hétköznapi szerepeik összetettségéről, életük megannyi kihívásáról. Magyar Péternél pontosabban az elköteleződésnél fejeztük be, az elköteleződés a mozgalom mellett, hogy én leegyszerűsítve és viccesen neked szoktam mondani, de akkor vegyük onnan, hogyan kerültél te kapcsolatba a Magyar Péterrel? Ki keresett meg kit? Ő keresett meg engem, és akkor találkoztunk és beszélgettünk egy órát. De minek köszönhetően keresett meg? Valahogy engem egy olyan személyiségnek tartott talán, aki hidat tud képezni baloldal és fölhívott telefonon, hogy Nagy Ervin, gyere és csatlakozz? Hogy hajlandó vagyok-e beszélgetni vele. És azt éreztem, hogy itt egy fiatal, agilis ember, akinek az igazságérzete hasonló az enyémhez, az ugyanazt gondolja, mint én. A szülők például, az azért érdekes lehet. Mit szólnak Szlovákiában és mit Dunaújvárosban, hogy látják a fiúkat egyre vehemensebben a politikai máron első vonalában? Jönnek velem. Apám ugye megrögzött. Másképp sok mindenben más a véleményünk. Apád fideszes, nem? Igen, ezt el akartam. Miért akartam én ezt így elkerülni, ezt a mondatot? Ja, bocsánat, csak már valahol napvilágot látott, hogy Orbán Viktorral személyes kapcsolata is volt. Nem, igen, megittek azt hiszem egy fél pohár sört. Ez régen volt, és az apukám azóta, amióta történnek ezek a dolgok, meg velem minél méltatlanabbul bánnak, azért azt érzem, hogy napról napra azért nő benne az a típusú feszültség, hogy a fiával mit művelnek, legalábbis, ha nem is ad ennek mindig hangot, de érzem valahogy a kommentjein. De a párt kiszeretett a Fideszből, ez azt jelenti? Nem tudom, hogy nullára-e, vagy még vannak még érzelmi szálai. Szerintem a propaganda teljesen deformált valósága azért nagyon sok esetben eljutott hozzá, és éli bizonyos ügyekben. Tehát szerintem, hogy jaj, fiam, hogy háború ne legyen. Tehát azokkal a dolgokkal, szóval azokkal a dolgokkal, amikkel szerintem nagyon sokszor becsapják a lakosságot, abból ő is részesül. És az ön édesanyja? Ő hogy van ezzel a politikai megmártózással? Anyukámat nem annyira érdekli, de azért néha megkérdezi, hogy lesz, jó lesz ez, meg lesz, az lesz, amit várunk, és akkor az Ervin mondja, hogy igen, reméljük. Az én anyám és az én apám sokáig féltett. Most azt érzem, hogy hogy erőteljes remény mutatkozik arra, hogy változás lesz, egyre kevésbé. És nem tudom, hogy mi zajlik a mélyében. Általában az szokott lenni, hogy elbúcsúzunk, és akkor megfogja velem, és azt mondja, hogy vigyázz ezzel magadra, fiam. És mindig úgy búcsúzunk el, hogy szeretjük egymást. Szerintem ez nagyon fontos, tehát a politika közénk nem tud éket verni. Hogy látod, ez mennyire nemzedéki kérdés? Már ez a magatartás, amit például apád is képvisel. Tehát látsz-e generációs váltást a gondolkodásban, illetve az ellenvélemények képviseletében a saját nemzedéked és szüleid nemzedéke között? Nyilvánvalóan a hírforrásoknak a sokszínűsége az én nemzedékemet, ahhoz, hogy a valós információkhoz hozzájusson, az nyilván sokkal jobbak az esélyek. Mert azért, hogy a fiam tapasztalatán keresztül jutok hozzá, aki azért tudom, hogy hozzájut több dologhoz, amit én már nem értek. Ha ő mondja, ha ő ennyire átél, és így bántják, és tényleg látom, hogy fáj neki, és a fiam szeretem, és neki ennyire rossz, és ő marad itt ebbe az országba, én már lehet, hogy már nem tudom, 10 év múlva nem leszek. És ő ennyire más szeretne, avval a generációval, aki kevesebb információhoz jut, avval innen kell belülről nekünk, az unokának, a gyereknek kell mondani, hogy mi van. Szerintem ez a leghitelesebb forrás. De akkor azt mondod, hogy ebben azért generációs különbség is felfedezhető? Szerintem biztos van. Ebben a generációban nagyon sokan szerettek volna nagyon hinni, hogy itt tényleg lesz változás, tényleg lesz tisztesség, tényleg jó irányba megyünk. A rendszerváltáskor, és annyi csalódás kell, az apám az 43-ban született, az a háború generációját, ott az 56-tól kezdve, nem tudom, annyi hideg-melegbe lett ez a társadalom, annyiszor lett átverve szerintem, és annyiszor kellett olyan dolgokhoz asszisztálni, amihez nem volt kedve, és hogy annyi minden történt szerintem az ő generációjával, hogy már nagyon szeretett volna abba hinni, hogy most már nem kell már megint valami újba vágni a fejszét.
Ervinnek ugye az első házasságából van már egy 15 éves kamasz nagylánya. Ő mit szól a te politikai csúcsra járatásodhoz? Inkább szorgalmazná, hogy filmszerepekben domboríts, vagy ellenkezőleg nagyon is egyetért ezzel a közéleti vénáddal és annak kinyilvánításával? Mélyen egyetért. Nincs benne olyan típusú generációs szorongás, hogy csak a nagyok dolgában ne avatkozunk bele, egyszerűen más az öntudata. 15 éves, tehát hogy ő aztán tényleg minden információhoz hozzáfér, mindent néz, TikTokot, és ebből rakja össze a valóságát. És abszolút jön ki a tüntetése, mindig ott van, jönne a barátnőivel, osztálytársaival. Szóval, hogy ő aktív. Úgy, ahogy én gondolom, hogy így kell közéletbe bevonódni, és így kell, hogy ennyire szoros közük legyen ahhoz, ami éppen ebben az országban történik. Te otthonról egyébként ilyen mintát hoztál? Az apám egy konfrontatív ember volt, tehát egyáltalán nem félt se Istentől, se embertől. És így is éltem le az életem. Közügyekről nem beszélgettünk, tehát a nagy politika, vagy mi van Kádárékkal, meg ez nem volt. Én is később a legendáriumból tudtam meg, hogy egyébként politikai elítélt volt a nagypapám, és 50-52-ig leültették Márián osztályra. De hogy ez a politika, ez nem volt az, hogy a kommunisták, meg a család egyik ága. Így innen jött, a másik pedig elszenvedője volt a rendszernek, ez mindig volt az a bipolaritás, de azért nem a mindennapjaimat határozta meg. Praktikusan mennyiben változtatta meg a hétköznapjaikat ez a közéletiség? Tehát ugye a politika az a családi életükbe is betüremkedett. Valahol nem olyan régen azt nyilatkozta Alexandra, hogy tudomásuk van arról, hogy lehallgatják önöket. Honnan tudják, és mi mindenből érzékelik ezt? Én az Ervintől tudom, hogy lehallgatnak minket. Ő kapott erről egy információt valakitől. Én nem vagyok hajlandó félni ettől. Tehát én paranoiában nem fogom élni az életem. Hát akkor nézzed az igazságot, azt, hogy igen, elmondom személyesen is bárkinek, tehát hogy nem hallgathatják is, de édes jó Istenem, úgy élünk már megint itt, mint az 50-es években. De amióta Pegazus botrány van, mindenki tudja ebbe az országba, ki ellenzéki, hogy megkapja. Azért kellett, hogy ezeket az embereket megfigyeljék, tehát most akkor minket is nyilvánvalóan több százan megfigyelnek, de nem úgy kelünk föl, hogy úristen, ma egész nap remegünk. Tudjuk, ott van, biztos hallgatják, nem baj. Mi éljük a családi életünket, és ugyanúgy röhögünk, és ugyanúgy el vagyunk az életünkben, miközben azért ez egy ilyen háttérsugárzásként, ez azért, igen, az ember számol vele. Kérem, hogy most egy kicsit beszélgessünk általánosabban a művészet és a társadalmi felelősségvállalás kapcsolatáról, ugyanis erről nagyon megoszlanak a vélemények. Milyen határok között érdemes egy művésznek, vagy kell, vagy ildomos egy művésznek reflektálni a társadalmi problémákra? Azt mondják, hogy igenis aktívan kell formálni a politikai diskurzust, vagy inkább függetlennek kell maradni? Nem szeretek pálcát törni, mindenki a saját vérmérséklete, szocializációja, mintái alapján. Én tényleg ezt gondolom. De azt is gondolom, hogy azért ez tovább fog menni. És nem tudjuk, hol a vége. Mert nagyon egy csőbe látszik ez az egész. És ebben értelmiségiként, hogyha ennek gátat tudsz adni, akkor szerintem egyéni civil döntésed alapján azért, hogyha tudsz rá hatással lenni, akkor szerintem érdemes, mert egyszer csak lehet, hogy ott is kopogtatni fognak, és kérnek egy szívességet. És akkor nagyon furcsa lesz, hogy akkor fölemelhettem volna, de most már késő. Mi bénítja le a magyar színésztársadalom javarészét? Miért van az, hogy kevesen mernek úgy kiállni? A félelem, az apátia, vagy a kényelmes alkalmazkodás ennek a magyarázata? Valaki, aki nem érzi magát annyira magabiztosnak, vagy szenzibilisebb típus, az azért az másnap az olyan cunamit kap, olyan gyűlölet cunamit kap, hogy azt az ember legyen a talpán, aki azt állja. És én ezt a részét megértem, hogy egyszerűen valaki nem alkalmas rá lelkileg, és természetesen szétállom a kezem, és azt mondom, hogy persze, értem, de Ervin, ott leszek a tömegbe, és tényleg ott van. Tehát te megértő vagy azokkal, akik hátrébb húzódnak, és nem tartanak legalább veled a hátad mögött? Én mindenkit külön próbálok tekintetben megítélni, és nem veszek mindenkit egy kalap alá. Nagyon megengedő vagy, Ervin. Nem vagyok most megengedő, már nem ott tartunk. vagyok. Értem, igazságos vagy, és viszont vannak nagyon sokan, akik akkor sem állnak oda, amikor már tényleg itt lenne az ideje, és
tudjuk, hogy megtehetnék. Nekem már az is kérdéses, hogy hitelesen lehet-e manapság Magyarországon a nyilvánosságban valódi semlegességet képviselni, vagy ez minden hallgatás, eleve a gyengék és a gyávák biztonságos pozíciója? Már nagyon nehezen eladható a teljes semlegesség. Hogy én csak egy színész vagyok, mit akarnak tőlem. De a társadalom felébred be ebből a Fidesz kómából. Szerintem a mély rétegeiben elindult abszolút egy úton. Ha művészek tolják jobban ezt a szekeret, akkor még gyorsabban, ha nem, akkor is. Tényleg a semlegesség az most nagyon idegesítő már, és főleg azért, mert én látom, hogy mi történik Szlovákiában, hogy állnak föl a színpadra a művészek. Mindenki, szóval olyan nevek ott állnak, folyamatosan aláírnak petíciókat. Ficó ellenében? Igen, olyan beszédeket fogalmaznak meg, hogy csak nézek, és nem az van, hogy nekik ez már olyan régóta tartana, hogy összeszedték a bátorságokat. Jött a probléma, lett egy olyan kultuszminiszter, aki vállalhatatlan dilettáns. Mindent tönkre akar tenni így, szóval nem egy hosszú folyamat, hanem ami mondjuk nálunk megfigyelhető, azzal ellentétben, ami ott van, és mindenki ott van, és a művészek felállnak, és minden előadás után elmondják, leírják egy papírra a beszédüket, a kiállásukat, a beszédüket, és felolvassa egy művész. Ezt ott a politika eltűri? Sokat rizikóznak, sokat kockáztatnak. Sokat rizikóznak, ott is nyilván vannak szankciók ellenükben, de mégis azt érzem, hogy valahogy a vérmérséklet, vagy az, hogy nem akarok ezt is, meg azt is, meg itt is, meg ott is, amit az Ervin néha tuttizmusnak hív, vagy gumigerincűségnek, de szerintem most már nem lehet semlegesnek maradni. Arról gondolkodtál-e már, Ervin, hogy hogyan tudod megtartani a hiteles kiállásod, hogy ez egy idő után ne kopjon el, és ne váljon pusztán kiabálásá? Mert amikor olyan vehemensen fogalmazol, hogy idézem, Rákai Filip nem más, mint egy politikai influencer, akinek a múltja inkább egy PR-os showműsorvezetőjé, mint sem kulturális szakemberé, vagy mondod másút a politikai kultúrát egy fostos paravánt akarja, vagy mi vagyunk a színházi buzik, akiket utálni kell. Szóval nem kontraproduktív ez a vehemens stílus, vagy valakiknek ez bejön, és akkor te vállalod, hogy te ez vagy, és nem kozmetikázol magadon. Ennek az indulatnak, ami bennem volt nagyon sokszor, nem volt megoldása, nyilván azért is volt annyira hangos. De amióta azt látom, hogy ennek van reménye, hogy ez megforduljon, azért szerintem az én stílusom nagyon sokban változott, és finomodott, és érettebb lett. Azért, hogy többekhez jussál el? Ha a kultúrára gondolok, vagy a kultúrának a jövőjére gondolok, akkor abban nekem felelősségem lesz, hogy milyen hangnemet ütök meg. És az nem mindegy, hogy beszél az, aki a kultúra jövőjére aggódik. Nekem a stílusommal példát kell mutassak, másrészt pedig mindenképpen egy olyan konszenzus kell, amiben nem verhetem az asztalt így. A nézők ma a színházba közéletre nyitottan jönnek, úgy érkeznek, hogy valamit kapjanak, vagy a többség úgy gondolja, hogy épp elég a napi csetepatéból, ő ide szórakozni jön, 3-3,5 órában szórakoztassák, és hagyják békén a politika mindenfajta szegmensével? Azt hiszem, hogy az a színház, ahol én játszom, ott igenis kíváncsiak arra, és szeretnék, és követelik is, hogy reflektáljunk a közéletre. Szerintem felpesdült annyira a közélet, és annyira forr minden nap a politika, és hiszen van benne vízió és remény, hogy valahogy abból az apátiából, ami jó, menjünk be, aztán szórakoztassanak minket, és akkor úgy meglegyünk, ebben átváltottak egy kíváncsiságban nézők, mert megint üzenő fal a színház. Szerintem megint felértékelődött politikai értelemben, hogy a kultúrán keresztül lehet üzeneteket elhelyezni, és erre vevők. Tehát van egy kód, dekód,
amiben a nézők azt érzik, hogy bevonódnak valamivel, hogy velük is történik, és milyen jó, hogy ugyanazt gondoljuk, és ugyanúgy kimerjük mondani ezen a színpadon az igazságot. Közös szakmájukban a normalitás helyreállításához mi mindenre lenne szükség? Néhány személy távozására, leváltására és alkalmasabbak pozícióba helyezésére? Szerintem kell egy szakmai alapon nyugvó művészeti béke, amiben azok táncolnak, és azok kapnak Kossuth-díjat, és azok vannak elő, akiket a szakma kiválaszt maga közül, és nem pedig politikai ejtőernyőség által bologató Jánosok, és a lojalitás mentén kerülnek pozícióba emberek. Azért ezt minden oldalon szerintem egy idő után utálják. Bárki is van hatalmon. Tehát, hogy mindig avval lehet a jóban levéssel, meg a urambátyámmal lehet előre jutni. Ha ez meg van szüntetve művészeti szakmán belül, és mondjuk a kuratóriumoknak a kiválasztása az nagyon széles körben történik, és tekintettel van arra, hogy mindenfajtaféle érték az képviselve legyen ott, akkor szerintem ezekben a szakmai kuratóriumoknak a sokszínűségével lehet biztosítani azt, hogy ne essenek egymásnak az emberek. Na de a másik oldalt hogyan, mi módon veszed rá arra, hogy álljon be abba a sorba, amit mondjuk adott esetben te képviselsz, vagy te képezel? Nem létezik az, hogy szerintem a politika kegyeltjei kerüljenek milliárdok elköltésének a közelébe, úgy, hogy előtte nem tettek le semmit az asztalra. Én 99-ben jöttem ki a főiskoláról. És nekem az volt az érzetem, hogy itt azért virágzik minden virág. A katona ilyen volt, ez volt az úttörő, a trafóba az volt, stb. És valahogy én ezt, amiben én szocializálódtam, én azt a fajta sokszínűséget akarom visszahozni. És abba azért a politikai hátszelek lehet, hogy még nem voltam elég érett személyiség, de azt érzékeltem, hogy sokkal kisebb százalékban érvényesültek ezek a politikai tolások. Irgalmatlan hülyeségeket nem lehetett csinálni mondjuk 6 milliárdért és orbitálisokat bukni. Attól függetlenül, hogy én nagyon sok esetben nagyon határozott véleménnyel vagyok, én egy kompromisszumkereső ember vagyok, hogyha a szakmámról van szó. És arról van szó, hogy minél több színbe pompázzék ez a kultúrának nevezett gyönyörűség itt Magyarország közepén, én azért nagyon sok kompromisszumot hajlandó vagyok hozni, és nem is kompromisszumot, nem ez a jó szó, hanem föl akarok tartani egy diskurzust mindenkivel, minden iránnyal. Ez neked megvan a képességed? Szerintem meg. Szerintem én ápolok olyan nexusokat, és nem égettem föl olyan hidakat, olyan emberekhez vezető hidakat, akik lehet, hogy nem baloldali gondolkodásúak, hanem jobboldali gondolkodásúak. De attól függetlenül, hogy én nagyon sok esetben nagyon határozott véleménnyel vagyok, én egy kompromisszumkereső ember vagyok, hogyha a szakmámról van szó. Mennyire változtatta meg a családi életüket ez a közéletiség, a politika? Például tudnak csak ketten lenni, vagy egyáltalán hogyan változott meg az intimitás fogalmak kapcsolatukban a gyerekek érkezése óta, hogy most már váltsunk egyet? Tényleg váltsunk, jöjjünk ki. Tényleg a politika olyan nem, hogy az ember egy ilyen rátelepedik, mint egy ilyen kicsit a köd. Azt mondta valaki, hogy ezt a kisgyermekes létet, amik tulajdonképpen ilyen születéstől ilyen 4 éves korukig van ez az időszak, akkor a párkapcsolatunkat nem kell elkezdeni boncolgatni és vizsgálni, hogy hogyan alakult ez alatt a 4 év alatt mondjuk, mert ezt teljesen külön kell kezelni. Ez egy olyan, mint egy ilyen kis, tényleg egy buborék, és ebből ki fogunk jönni, és aludni fogunk, és szeretni fogjuk egymást. Úgyhogy valahogy így próbálok rá gondolni, hogy nagyon-nagyon nehéz, amikor az ember fáradt és nem alszik, de látom a fényt az alagút végén, mert van már, hogy 3-4 éjszakát végigalszanak egy héten. Valahol olvastam, hogy szuper anya szeretne lenni, de időközben erről lemondott, mert azzal is beéri, ha elég jó anyává válik. Most akkor hol tart ebben a folyamatban? Onnan kell nézni az egészet, hogy a gyerekeim hogy vannak, és például a barátnőim azt szokták mondani, hogy olyan boldogok ezek a gyerekek, ilyenkor megnyugszom. Aztán amikor nem látom őket mondjuk egy hétig, mert múlt héten Szlovákiában forgattam egy diplomafilmet,
rettenetes bűntudatom kerekedik, és azt már tudom magamról, hogy olyan jó anyuka mondjuk, mint az én anyukám és a húgom, nem biztos, hogy leszek, mert nekem nagyon fontos a színészet, hogy ez megmaradjon a karrierem, hogy én akkor vagyok kiegyensúlyozott, és akkor vagyok jól, amikor adok a szakmámnak is. Ezért én már nem lehetek olyan jó anyuka, mint az édesanyám, aki csak velünk volt, és feláldozta az életét azért, hogy a gyerekei mellett legyen, és minden kívánságukat teljesítse. Úgyhogy innentől fogva elég jó anyuka vagyok, és a gyerekeim boldogok. És te milyen apuka vagy? Nagyon jó. Tényleg? Szerintem az Ervin az az apuka, aki tényleg ott van a gyerekkel. Nem az van, hogy gondolkodik még a további teendőin, vagy hogy mit és hogyan kéne csinálni. Ő megéli a pillanatot, amiről már beszéltünk is, és szerintem én ezért azt látom, hogy ő játékos, ő tud a gyerekekkel játszani ténylegesen. Sok időt töltesz velük, igen? Hát most... ezt nem mondtam. Várjunk csak, ez de egy azt a keveset, dolog. Azt viszont nagyon intenzíven. Egyébként ez így van, de most, amikor forgatott, akkor én voltam velük, én vittem őket reggel. Például ettől van, hogy sokkal később érünk be a bölcsödébe, mert a reggel én például nem sértettem őket, akkor még játszunk, akkor még eszünk, akkor még szép lassan elballagunk. A 2,5 éves kislányunk lényegében már lassacskán cicerő körmondatokba beszélnek. Egyszerűen olyan fejlett a verbális készségük, hogy elképesztő. Szóval, hogy nem gőgicsélek, hanem már arról mesélek, hogy a csiga a házához miért húzza be ezt a nyákot, hogy megvédje magát éjszakára, és hogy nem menjenek be a bogarak. És tehát biológiai kis előadások vannak már lényegében, hogy nincs gőgicsélés. A gyerekekről még nem beszéltünk így konkrétan, hogy ők milyenek. Kire hasonlítanak inkább? Az Elza olyan, mint az Ervin, teljesen, minden porcikája. Olyan... Szegény gyerek. Hát olyan, mint Ervin. Nem, és a Franciska pedig olyan, mint én. Úgyhogy érdekes módon pontosan úgy kapcsolódunk, hogy én az Elzával vagyok könnyebben, és a Franci meg az apukájával. Valójában szerintem nagyon jó a viszony a gyerekeinkkel. Tetszett egy tavalyi Ervinnel készült interjú, ami úgy szólt, hogy a család tulajdonképpen olyan, mint egy kert, locsolni kell nap mint nap, felhívni a másikat, érdeklődni, közös programokat szervezni. Ilyen szépeket mondtam. Ilyen szépeket mondtál. Na most szerettem volna önnel igazoltatni, hogy ez így van az életben is, vagy csak az újság kedvéért mondta ezeket. Kókadnak a virágok a kertben. Hát ha eléred az Ervint, akkor igen, meg hogyha kibírod azt, hogy vársz rá, akkor persze, akkor ezek a találkozások akár össze is jöhetnek. Az Ervin sokkal jobban, hogy is mondjam, Tácsi, ezt szoktam mondani. Ezt szoktuk mondani, hát, hogy jobban szereti azt, hogy folyamatosan én kimutassam az érzéseimet, de nekem ez rettenetesen nehéz. Igen? Igen. Ez is a szlovák múltból adódik? Az édesanyám szereti, amikor megölelem, az Ervin is nagyon szereti, én meg úgy el vagyok enélkül is. Ridegtartás. De nem, mert egyébként meg az Elzával, meg a lányaimmal, hát velük imádom. Szóval, hogy most már tudom, hogy milyen jó ez, hogy valakivel így bármikor lehet így ölelkezni. Lehetne velem is például, ezt el akartam ajánlani itt a végén, hogy engem is lehet. De hogy ez bennem nem olyan automatikus. Igen, én sokkal szerintem én testi vagyok ilyen szempontból. Azt nem mondom, hogy verem az asztalt, hogyha nem vagyok átölelve, de egy héten hát kétszer-háromszor. Igen, mert szerintem ez fontos. Meg alapvetően tényleg úgy nőttem föl. És engem apám, anyám is ölelgetett, puszilgatott, hogy én ilyen tényleg ilyen vagyok, bárkivel találkozok, kollégával, bárkivel, akkor én nem tudom, én ölelgetős ember vagyok. Te egy nagy szívű fiú vagy, nekem mindig az volt a benyomásom. Azt hiszem, igen. A nyár? Mi történik a nyáron? Forgatok szeptember végéig a Renitens című sorozatot, az RTL Klub. Új tévésorozat? Igen. Illetve régi, csak abban ön új szereplő. Régi, csak én vagyok új szereplő. És te mit csinálsz a nyáron? Vigyázzok a gyerekeimre, amíg a Szandra dolgozik. Köszönöm szépen, hogy ennyi időt szántak ránk. Sok minden azért árnyalódott, azt kell, hogy mondjam. Aztán meglátjuk a fogadtatást. És köszönjük. Köszönjük, Sándor. Mára tehát ezt a kellemes és helyenként vehemens beszélgetést szántuk az ismert színész házaspárral, Borbély Alexandrával és Nagy Ervinnel. De még nincs vége semminek, mert most például 15 másodpercben soron következnek támogatóink. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Gree Air légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért.
Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Mivel túl vagyunk június közepén, a következő 2 hónapban lassítunk egy kicsit a tempón, valamicskét pihenünk, talán még nyaralunk is egy keveset, erőt gyűjtünk, de ez nem jelenti azt, hogy a nyáron nem lesznek friss beszélgetések ezen a csatornán, legfeljebb ritkábban. A következő 2 hónapban 2-3 új beszélgetést tervezünk, de mindig aláhúzom, hogy fent van a YouTube csatornánkon már 120 ilyen, mint a mai, és ehhez hasonló, illetve ettől sok tekintetben különböző podcast, beszélgetés, amiket az elmúlt 4 évben folyamatosan készítettem, és a legtöbbről elmondható, hogy szerintem legalábbis kiállta az idők próbáját. És ugyancsak fent van a Friderikus Podcast csatornáján 341 archív anyag is, amelyeket még a több évtizedes televíziós múltamból hoztam, tehát van miből csemegézniük. Ráadásul ebben a nyári időszakban az archív anyagok számát nagy ütemben tervezünk szaporítani is, mert az utóbbi időben ezzel kicsit elmaradtunk. Kellemes nyarat kívánok Önöknek, és akkor vadonatúj podcasttel legközelebb, körülbelül 1 hónap múlva, július 17-én este 8 órakor jelentkezünk, ha csak valami rendkívüli nem történik. És ezt előre sosem lehet tudni.